passz, ami engem illet, én befejeztem. Mi történt? Tele van a hócipőm. Nekem is. De egyébként? Kidőlt. Azt látom. Csak úgy magától? Történhet ilyesmi magától? Hello! Láttam, kidőlt. Még szép, hogy odafentről láttad. Azt is hogyan? Kitől? Mitől? Azt csak sejtem. Ki döntögethet mostanság errefelé fákat? Szerintetek itt vannak már? Hát persze, régóta. Amikor a fák csúcsán csupálgatok, csinosan, csöndesen, jól láttam, ahogy egyre szorosabbra fonják a gyűrűt a kis erdő körül. Napról napra közelít. Mostanára elérték a peremét. Azt tudjuk, hogy körös körül, de Porhany azt kérdi, lehetséges-e, hogy már idebent is? Vagy idebent? Igen, én odalent porhanyítok, pontosan, precízen, primár, és nincs akkora rálátásom, mint neked, csupánc. Ide bent még nem láttam őket, de érzem. Érezni! Érzem? Érezni! Azt akárki mondhatja, az nem bizonyít semmit. De kérdem én, mitől dőlt le ez a fa? Nézd, rakonc, egy fa annyi mindentől kidőlhet. Teszem, azt megöregszik, elkorhat, belecsap a villám, megeszi. Ne kerteljünk, ez itt öreg és korhat. Nem úgy nézem. Ajaj. Akkor talán te porhanyítottad el túlságosan a talajt a gyökerénél? Porhany! Én mindig pontosan tudom, hol van a porhanyítás precíz határa. Akkor talán te csupáltad le túlságosan az ágait. Csupánc. Én mindig addig csupálok csupán, ameddig a lombtakaróm ér. Én pedig alig kezdtem rendet rakni a tövében. Gondoltam, piszkos már az erdő alja, feltakarítom szép rendesen, ahogy szokta. És akkor alig tudtunk félreugrani, és ennek csak egyetlen oka lehet, mégpedig az... Ki nem mond? Attól, hogy nem mondom ki, még igaz. Ne fessük az ördögöt a fára. Na ugye? Akkor is ők döntötték ki. Tessék, nem is tagadják. Egyébként nekem már mindegy. Én elhatároztam magam. Mire? Elmegyek. Hova? Még nem tudom. Én nem valahova megyek, hanem innen el. Itt tudnád hagyni a kis erdőt. Aj, ne is mondd, olyan nehezemre esik. De már mindegy, én elhatároztam magam. Na de miért? Mit kérded? Mehetnénk együtt. Én valahogy, én egyelőre még... Mire vártok? Mindjárt itt lesznek. De még nincsenek! Mi lesz velünk, ha mindenki megszökik? Én megyek. Biztosan meg fogom találni. Micsodát? A szörnymentes kiserdőt. Olyan helyet, ahová még nem tették be a lábukat a rémek. Ahol még hírüket sem hallották. Van ilyen hely? Van! Kell lennie! Megkeresem! Mert itt már nem lehet élni! Már nem lehet élni! Semmi sem igaz, semmi sem a régi. Az ember csak ámulkapott, és nem érti. Akárhová nézek, csak rémeket látok, mintha el akarnák nyelni ezt a világot. Nyugalmam oda van, örömöm, békén semmi véle. Jaj, nekem már nem tudom, hogy milyen is volt a szörnymentes élet. Itt az előtt még csönd volt, áldott mél a néma béke, derűsen derengett egőknek kék-kékje. Hova tűnt a bájos, derűs, tiszta idill, minden fánknak egyén egy-egy idércüdül. Nyugalmam oda van, örömöm, békém, semmi vélet. Jaj, nekem már nem tudom, hogy milyen is volt a szörnymentes élet. Mikor járunk bátran újra, emelt fővel büszkén és nem így, alázkodva, lopva és kúszva, csak szörny mentén. Mikor iszunk újra, teával áldomást, hisz minden napunk újabb rémlátomás. Nyugalmam oda van, örömöm, békén semmi vélet. Jaj,
a szörnymentes élet. Nyugalmam oda van, örömöm, békém, semmi vélet. Jaj, nekem már nem tudom, hogy milyen is volt a szörnymentes élet. Halka baszt! Eltűrjem, hogy a saját kis erdőmben nem is énekelhetek! Nem! Elmegyek! Elén a papánti tülőrézon gyalát! Már itt sem vagyok! Ne siess még! Legalább teázzunk! Teázzunk egyet utoljára. Úgy, mint régen. Úgy, mint régen. Kihívjuk? Nem jön. Hát ha, búcsúzni tőlem? Miattam. Hé, ha-hó! Hú! Halihó! Oda bent vagy? Nem! Mit nem? Tőlünk nem kell félned, mi vagyunk csupán... Forhany! Rakonc! Azt akarjuk tudni, hogy élsz-e még, vagy meghaltál? Meghaltam! Nem is ezt akartuk tudni. Nem mindegy, hogy mit akartunk tudni, ha már egyszer úgyis meghalt szegényke. És te elhiszed? Most mondta. És ő mindig igazat mond. És nem tűnt fel, hogy ő mondta, vagyis beszél, vagyis nem hallhatott meg. Tényleg. Van még remény. Hogy lehet valaki ilyen buta? Elmegyek. Jó utat! De én tényleg elmegyek a kis erdőből. Most búcsúztatjuk! Teázunk, ahogyan azelőtt, régen. Jó teázás! Hát szeretnénk, ha kijönnél és velünk teáznál. Elmesélnél egy mesét, vagy felolvasnál egy történetet. Te is elbúcsúznál tőlem? Nem! Mit nem? Semmit nem! Nem jövök itt, nem mesélek, nem olvasok! Miért? Félek! Reménytelen. Nem is számíthattunk másra. Gondoltam a kedvemért. De ha nem, hát nem. Elmegyek. A viszontlátásra. Járj szerencsével! Így veled! Így nem az igazi. Történetek nélkül. Elfoglalkozzatok! Eddig az én búcsúteám. Akkor is a teázáshoz mindig hozzátartozott a történet. Az ő történetei, meg a könyvtára. Beszaladt az oduba, kihozott egy könyvet, felolvasott valamit, és amikor befejezte, visszaszaladt, kicserélte, hozott egy újat. Vajon megvan még a könyvtára? Hát persze, ott vannak ővele bezárva. Esetleg mondhatnánk mi is történeteket. Nem? Olyanokat, mint ő. Miért ne? Várjatok, mindjárt mondok egy. Na, Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy. mi volt? Na, Ja, várjatok már, hogy gondolkodjam egy kicsit. Jó. Egyszer, hol nem volt egyszer.
Az Óperenciás tengeren is túlaló kurtaparkú kisvalasszul, ott volt egy... Mondd már tovább, mi volt? Gondolkodjatok már ti! Nekem semmi nem jut eszembe. Nekem eszembe jutott, várjatok, na, egyszer régen az Óperenciás tengeren, innen az Üveghegyen túl, amit éppen odalent porhanyítottam, pontosan, precízen, prímán. Nos, Akkor most nekünk nincsenek történetei? dehogy nincsenek, ott vannak ő vele, bezárva! Megint a felderítő rém! Megszokhattuk volna már, mindig ilyenkor kezd körözni. Az órádat lehetne hozzáigazítani. Éppen ezt akarja, hogy szokjuk meg! Éppen ezt akarja! De én nem vagyok hajlandó megszokni! Nem vagyok hajlandó! Tessék, még ez is. Mi áll rajta? Mi áll rajta? Asször, Asször. nyeké, Nyeké. avi, lág. Lág. Csak ennyi. A szörnyeki a világ. A szörnyeké a világ. Elég volt! Hát elmegyek, mert itt maradni nem lehet. Mert itt maradni őrület. Gondold meg, mit teszel, hisz egymagad leszel. Gondold meg, mit teszel, hisz egymagad leszel. És elmegyek, bár nincsen nálam, mi nincs útlevél. Mert hullapánról a levél. Gondold meg, mit teszel, az úton elveszel. Gondold meg, mit teszel, az úton elveszel. Elmegyek, csak ez maradt, nincs más kiút, mert győzelem. Ha innen élve még kijutsz, Gondold meg, mire jutsz, ha tőlünk messze futsz. Merre mész, meddig érsz, mit hiszel, mit remélsz. elmegyek, mert lánghiában rámolok, ha itt az Úr, ma már a néma rémület. Gondold meg, mi lesz itt, kirámolt takarít. Csak ketten maradunk, ketten is egy magunk. És elmegyek, mert félek és ezt szégyellem az Istenért. Ti gyertek inkább, Meggondoltuk, és nem. Jobb itthon a szégyen. de akkor is indulok, szép kis erdő, fényes tisztán. Visszajövök, addig viszlát. Most már jó utat, és Jaj, segítség! Meneküljetek! Föl a vannak! Le a föld alá! Szervusztok. De hiszen ez? Akármi legyek, ha ez nem Csatang! Szervusztok! Csatang! Nézd, teáztunk, emlékszem? Hát lehet az ilyesmit elfelejteni. Itt minden a régi. Azt éppen nem mondanám. Ez a kis erdő már nem ugyanaz, mint amit annak idején itt hagytál. Mikor is? Hova idejét sem tudom. Éppen 7 éve, 7 hónapja és 7 napja. Hogy repül az idő. Már nagyon vágytam haza. Te vagy az egyetlen. Innen mindenki elvágyik. Én éppen indulni készültem. És hová? Mindegy! Bárhová, ahol nincsenek szörnyek. Miért itt vannak? Bármelyik pillanatban itt lehetnek. Rakocs rólad is azt hitte, hogy rém vagy. Hogy én? Tévedés volt. Egyébként nekem már mindegy. Én megyek.
Kell lennie egy olyan szörnymentes kiserdőnek, ahol azt sem tudják, mi fánterem a rém. Nincs. Hogy mondtad? Nincs. Ez nem lehet. Én is effélét kerestem, amikor 7 éve, 7 hónapja és 7 napja nekivágtam. Én körbejártam a földet, becsatangoltam a világot, és mindenütt megelőztek. A rém az úr a földön, a vízen, a levegőben, sőt még a föld alatt is. A szörnyeké a világ. Ez állt a röplapon is. Én azt hittem, hogy csak hencegnek. Nem, ez a valóság. Egyedül ez a kis erdő maradt meg rémtelennek. De már ez sem sokáig. Akkor nem is érdemes útra kelni? Minek elébe menni a dolgoknak? Nem érdemes! Odakint más lett minden, földön és égen réme, ahová néz csak az ember, földerítők és kéne. Odakint más lett minden, odakint szörnyek hullnak, a fák, a bokrok dőlnek, a halak vízbe hullnak. Készül már a mű, nem nőködnék ő, ritkán süt a nap, minden másodnap. Odakint más lett minden, még a lég is féreg, madarak földre hullnak, a folyók lányba égnek. Odakint más lett minden, egészen más, mint minden, szólunk mindenkinek, hajlamoznak a lények. Készül már a mű, nem nőködnék ő, ritkán süt a nap, minden harmadnap. Készül már a mű, nem nőködnék ő, mikor süt a nap, majd a fagy. Viszont valakit nem látok itt. Kicsodát? Az én valahai legrégebbi és legjobb barátomat. A nagy könyvtár tulajdonosát. Ja, őt már mi is nagyon régen láttuk. Csak nem menekült el. Dehogy bezárkózott az odujába. Igen, ez rával. Ki tudja, mióta nem dugta ki már az orrát. Próbálkoztunk eleget. Hát ha nekem kinyitja. Végül is én vagyok a legrégebb és a legjobb barátja, nem? Hát szerintem nem nyitja ki. Szerintem meg kinyitja. Tudod mit, fogadjunk. Rendben, fogadjuk. Várd el. Mivel fogadtatok? Majd meglátjuk. Hé-ho, halió! Lakik itt valaki? Senki, ez egy lakatlan odú. És az a senki, aki ebben a lakatlan oduban nem lakik. Az egészen véletlenül nem az én legrégebb és legjobb barátom. Nem, illetve mit tudom én? Megismerem a hangodat, hát az egyévet. Nem ismerek én meg senkit és semmit. Együtt ültünk az iskolapadban, együtt másztunk fára, kószáltunk a tisztáson, és gyűjtöttünk szedret, somot, kökényt és galagonyát. Én vagyok a legrégebb és legjobb barátod. Csatang! Csatang! Hát haza csatangoltál! Na végre! Te mondd, nem kerülhetnék beljebb? Vagy te nem kerülhetnél kijebb? Biztos, hogy te vagy az? Nem hiszel nekem? Hát a többieknek? Ő az! Csatang! A barátod? Igen, elhiszem. Na, akkor mire vársz? Összeszedem a bátorságom. Te? Összeszedted már? Kevés van, soká tart. 7 lakatra zártad magad. Nem 12-re. Meg van 9 biztonsági zár, meg van 7-re tesz és 3 különleges lánc. Nyertem! Megadom, Micsodát? amibe fogadtunk. Nem állapodtunk meg semmiben. Na, azt megkapod.
vagy az, drága csatan. Alig ismerek rád. Összetöpörödtél, ráncos lettél. Ne is mondd, nem csak a küllemem, a nevem is megváltozott. Mi most mi a neved? Félőlé. Segítség! Mi ez? Ugyanis fölszerettem egy szörnyelzőt, hogy senki rám ne törhesse. Ha bárki átlépi a küszöbömet, nyomban működésbe lép. De elfelejtettem, hogy fölszereltem így. Rosszabb a hangja, mint a rémeknek. Azért azt se leányálom. De várj, Tulajdonképpen mitől félsz ennyire? a szörnyektől. Csak úgy hemzsegnek mindenfelé. Amint reggel fölébredek és kinyitom a rádiót. Hopp, már is egy szaj. Azután kikukkantok az ablakon. Hopp, már is egy másik. A szeme sárga. 4 hosszú farka van és felhúhog a fám tetején. Ja, aztán belesek a fürdőszobába. Ott egy zöldkarmú, tányérfülű micsoda bújik az orrom előtt a Kádle folyóba. De még vissza is visít rám, mielőtt eltűnne. Egy ideje már az ablakon se dugom ki az orromat, reggelente. Hogy is lehetnéd, hiszen bedeszkáztad. A fürdőszoba meg. Nem is fürdesz. Egyelőre még próbálok, csak mivel állandóan reszketek, nem igen tudok. A víz ugyanis egyenesen jön a rózsából, én meg hol ide vacogok, hol oda. A víz meg ugye... Hát ez nem valami szívderítő. Könyveimmel kezdődött az egész. A messzi földön híres könyvtárral? Pontosabban a történeteimmel. Hát ez az. Egy napon gyanakodni kezdtem, hogy amiben hiszek, az nem is úgy van. Talán nem biztos, hogy győznek a jók. Talán nem biztos, hogy a szörnyek alul maradnak. A történetekben persze igen. Nem lehet, hogy csak képzelődsz? De lehet, és az jobb. Nem jobb, csak más. Sokat rádióztam. És a rádióból is egyre több szörny mászott elő. Szörnybemondók, rémhírek. Azután már hiába keresgéltem a skálán az állomásokat, ahonnan azelőtt távoli kis erdőkből gyönyörű zenéket és gyönyörű történeteket közvetítettek. Lassanként elhallgatott mind, most már onnan is csak rémek sugároznak. Persze, ha egyszer azok a kis erdők már nem is léteznek. Vagyis elfoglalták mind. És most mi következünk? Az utolsó kis erdő lettünk. Jól sejtettem. Én csak azt nem értem, hogy eddig miért nem rohantak le minket. Mi az, ami visszatartotta őket? Barátaim! Rossz hírrel érkeztem hozzátok. Igen. Nagyon rosszal. Szerte a világon közismert, hogy ez itt az utolsó szörnymentes kiserdő. És most küszöbön a rémek támadása. Lehet, hogy napok, de lehet, hogy csupán órák kérdése. A kiserdő határában valamennyi bejáratnál hernyótalpas, savószemű köcsökfejek állnak. És csak a jelre várnak. Eddig is csak a történetek, a könyvek, a könyvtár miatt nem támadtak. Az én könyvtáram miatt nem értem. A te történeteid ugyanis ettől egyig arról szólnak, hogy a szörnyek alul maradnak, és a jók győzedelmeskednek. A szörnyek pedig nem szeretik az efféle történeteket. Egy egész könyvtárnyi pedig képtelenek elviselni. És a te könyvtárad az egész világ legjobb ilyenfajta gyűjteménye. Az ilyesminek szörnyriasztó hatása van. Csak hogy oly soká nem olvastál, oly soká nem meséltél, hogy a történetek hatása elhalványult, elpárolgott. Most már tudom miért. A félelmed miatt. Így azután jönnek a szörnyek. Mondd, és honnan tudod te mindezt? A kiserdő határain túl mindenki tudja. Tehát ezek szerint ott csak szörnyek vannak. Nem lehet, hogy mégiscsak szörny vagy te magad is? Úgy nézek ki, mint egy szörny? Mivel gyanúsítgatod az én legrégebb és legjobb barát? Nem úgy nézel ki, mint amikor még együtt tűlevél teáztunk. Azért jöttem vissza, hogy figyelmeztesselek benneteket. Küszöbön a könyvtárat akarják. Könyvtáramat? Igen. A világ legnagyobb szörny ellenek, de még nem adom, nem. Jaj, ugyan már!
Szóljál már, mit tehetnél ezernyi hernyótalpas, savószemű köcsögfej ellen? És akkor még nem is beszéltem a tömérdek lötykös pucmányról. Pucmány! Sem pedig a falkában járó tripla tokájú vahordályokról. Mind az én könyvtáramat akarják? Igen, mind, meg téged! Meg téged! Meg téged! Meg téged! Jaj, nekem! Nem hiába fél. Jól értettem? Eddig csak azért nem rohantak le minket, mert... Szóval a történetek miatt? Úgy van. Tényleg, mesélj nekünk olyan történeteket! Olyanokat, amit elmondtál te őket! Úgy van, most mindjárt! Gyere! Hozom a szemüveget! Kezd már el! Kezd el! Ez jó lesz. Jó! A piroska és a 7 törpét! Mindegy, melyiket kezded! Egyszer volt, ha nem volt az óperánc. Na gyerünk, ne hagyd abba! Nem jó. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer. Folytasd! Mi lesz már? Ne hagyd abba! Egyszer voltam, hol nem voltam. Másképpen szóltam. Egyszer régen hitt el nékem. Egészen másmilyen mondtam. Hallom, csengett, szól, zengett. Büszkén léptem, nagy volt mellényem. Aztán mit tett velem a rettegés, meg a félelem. Reszketek, nem tudom mennyire akarnak. Kérlek az égre, segítsen végre, segítsen valami. Szörnyű ez, annyira szégyellem, bevallani. Kérlek az égre, segítsen végre, segítsen valami. Egyszer voltam, hol nem voltam. Én valaha másképpen szóltam. Egyszer régen hidd el nékem, én egészen másmilyen voltam. Egyszer vagyok, hol nem vagyok. Mit tudom én, élek vagy halok. Sajnos jogos a vélelem, hogy minden jobb, mint a félelem. Reszketek, nem tudom mennyire hallani. Kérlek az égre, segítsen végre, segítsen valaki. Mit tegyek, ha egyszer nem tudok kitartani? Kérlek az égre, segítsen végre, segítsen valaki. Reszketek, nem tudom mennyire hallani. Kérlek az égre, segítsen végre, segítsen valaki. Hagyd abba, nem bírom hallgatni! Nem tudom, Hagyd már abba! nem tehetek róla. Rossz hallani! Nem bírom abba. Ha ő képtelen felolvasni, akkor valaki más! Nem tudok olvasni. Én sem. Viszont rokont! Én csak a nagybetűket ismerem. Felolvastad a rémröp cédulát is! Csupa nagybetűvel volt! Akkor most mi lesz velünk és a könyvtárammal? Én tudok egy megoldást. Micsoda? Amivel megmentheted magadat és a többieket. Téged nem? Vagyis mindnyáján. Ha a szörnyek idejönnek, első dolguk lesz elpusztítani a könyvtárat. Vagyis, ha a könyvtár megmarad, szabad marad a kis erdő. A kis erdő? Igen. Ezt nem egészen értem. Egy megoldás van. Egy megoldás van, elsőre különös ötletnek látszik, csak másodjára jön rá az ember a mélyebb értelmét. Nyög már ki! Mondd már! Figyelj rám, drága barátom! Tudod, hogy én is utálom a szörnyeket. Még szép. A szörnyek viszont
Szeretik egymást. Megható. Vagyis, ha magad is szörnyé válsz, akkor többé nem félsz. Én? Ő. A félőlény. A mi barátunk! Nézzétek, nehéz szívvel tanácsol ilyesmit az ember a legrégebbi és a legjobb barátjának. De ahogy elnézek rajtad, más nem segít. Én? De hát én... Szerintem Csatangnak igaza van. Mi? Mert ha beállsz közéjük, akkor téged többé nem riogatnak, mert közéjük tartozol. Sőt, akkor te riogathatsz másokat. Mondjuk minket is? Nem tetszik ez nekem? Miért? Eszembe sincs másokat riogatni, hogy jövök én az? Akkor sajnos mindörökre megmaradsz félőlénynek. Illetve nem sokáig, mert valószínűleg széttépnek téged a könyvtáraddal együtt. Szörnyű. Szörnyű. Félőlény! Én úgy látom, hogy nincs más megoldás. Gondold meg, nem csak a könyvtárat mented meg, hanem minket is! Én álljak be szörnynek. Oda se találnék. Ugyan már tele a világ szörny felvételi irodákkal. Itt a kiserdő szélén épült egy vadonatúj, odafentről jól látni. Hiába, lassan bekapcsolódunk a világ rémkeringésébe. Én is figyeltem az erdőszélről. Elég forgalmas. Tolonganak a jelentkezők. Jól van. Föláldozom magam. Úgy látszik, nincs más megoldás. Mindenki úgy menti az iráját, könyvtárát, meg a kiserdőjét, ahogyan tudja. Menjek? Akarjátok? Te is? Akkor hát fölcsapok, és közéjük állok. Talán a kiserdő hasznára így válok. Itt vagyok könyvtáram, sok barátom hívem, beállok közéjük, bár sajog a szívem. Szedd össze magad! Ne hallgass a szívedre, azzal nem sokra mész. Arra fülelj inkább, kérlek, mit mond a józan ész. Menj magadért! Értünk, de úgy, hogy mi értünk. Menj magadért! Értünk. De úgy, hogy mi értünk. Más leszek, mint vagyok, más leszek, mint voltam. Hozzátok sohasem szólok úgy, mint szóltam. Kínos jövő vár rám, előre rettegek, hogyan mestek majd, mint rettentő szörnyetek. Lehet mindegyik rém, Sanda rusnya szemét. Ő, hogy szörny a szörnynek, nem válja ki a szemét. Lehet mindegyik rém, Lehet minden rém, Sanda rusnya szemét. ő, hogy szörny a szörnynek, Hogy nem válja ki a szemét. Igen, mennem kell, ha csak a szörnyeknél tudom meg, hogy lehetek-e hős. Ha te félőlény, ha te gyáva, most légy erős. Ha a kis erdőt védem, a bajtársak szíve is együtt dobog majd be. S ha elindulok, az már félig győzelem. És szép történet, segítsek.
bármi böttöm volt, a hüvelyk vagy lávesze óriássá teheti, mert a mesély mindig a bátrat segíti. Ó, ti mesél, és szép történetek, segítsetek! Az élet mit sem ér, ha ti adtok majd erőt, tán győzhetek. Légy hát büszke bátor, és semmi áron ne add fel soha a reményt, mert a felhők fölött már láthatod a fényt. Hidd el, bármi lesz, hidd el, bármit kezd, végül meg hátrál a sötét. Minden rosszon győznek, meggyőznek a mesék. Mi megyek már? Itt megvártok! Megvárjuk! Persze, siet! Retteneges leszel! Vigyázzatok! Elment. Hé! Mit csinálsz? Mit csinál? Ez volt az egyik kedvence! Emlékszem rá! Lehet ilyen galátságot művelni, mintha nem is mi közénk tartozzál, hanem közéjük. Érdekes feltételezés. Figyelemre méltó következtető képesség. Hogyan? Lehetséges volna, hogy te is? Milyen ostoba voltam! Láttam, hogy Püttyel hívtad a felderítő rémet, és az nyomban engedelmeskedett. Hát persze, tisztelettudó beosztott, halogatás nélkül teljesíti fölöttese parancsát. Csata! Szörny! Bolondok! Nem hiszem. Hiszen nem is látszik rajta. Egy cseppet sem. Az a jó. Bolondok! Ti még semmit nem tudtok a szörnyvilágról, de ami késik, nem múlik. Hossoda! Hát mit gondoltak, mit tettem volna? 7 év, 7 hónap, 7 nap, he? Amerre mentem, mindenütt szörnyekbe botlottam, és tudomásul kellett vennem, amit nektek is. Valóban a szörnyeké a világ. Hát beálltam közéjük, de én. És apránként a legmagasabb rendű rémekig küzdöttem föl magam. És akkor kiderült, hogy már csak az én valahai kiserdőm áll ellen. A könyvtár. A könyvtár fölött tép káros kisugárzása meg a félőlény miatt. És engem küldtek, hogy megoldjam a problémát. És íme, megoldottam. És akkor most jönnek a szörnyek? A szörnyek? Nem, a szörnyek nem jönnek. A szörnyek már itt vannak! Nézzetek rám! Világos! A szedetvedett segédcsapatok, akik rögvestelőző a kiserdőt, nem számítanak! A lényeg én vagyok, én! Aki rávettem a félelét, hogy közénk álljon! Most pedig megsemmisítem a könyvtárat. A könyvtárat? És mi? Velünk mi lesz? Ami a meghódítottakkal általában csupálni, porhanyítani és rakosgatni ezután is kell. Előbb-utóbb beolvadtok a közszörnyek seregébe, és rövidesen már emlékezni sem fogtok arra, hogy kik voltatok azelőtt. Ti nem számítotok, csak a történettudók. Meg a történetek! Lapocse!
Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Nem lesz többé a lég az úr, az égen is a rém az úr, és nem lesznek többé könyvek, helyettük kövér könnyek, ideje volt! Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Mi mondjuk meg, mi lesz itt, mi mondjuk meg, mit gondoltok, tőlünk függ mától kezdve, hogy vagytok vagy nem vagytok, ideje volt! Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Csak nyugalom, önuralom, kezdődik a rémuralom. Csak nyugalom, önuralom. Jó napot kívánok! Tiszteletem! Itt ugye senki sincsen. De van! Nem. De? Hol? Az asztal alatt! Miért? Mert innen zavartalanul megfigyelhetem az ügyfeleket, annélkül, hogy ők láthatnának engem. Engem is? Igen, És mire jó az? kiismerésre. Kiismerem az ügyfelet. És engem ki ismert már? Nyilvánvaló, a kiismerés megtörtént. Egy félő lénnyel állunk szemben. Ennyire látszik. Mondhatni ordít a kedves ügyfélről. Egyébként már vártuk. Fölkészültünk a jövetelére. Fölkészültek, de hiszen senki sem tudta, Mi mindig mindent tudunk, és mindig mindenre fölkészülünk. Hát, igen, ugye, akkor értem. És most már nem lehetnek kibújni az asztal alól? De most már lehetne, És akkor miért nem bújsz el? mert beszorultam. Segíthetek? Jól jönne. Itt a kezem. Segíts! Na, Jövök. Itt vagyok. ízelegen a kedves ügyfél, segíts! Segítek! Undorító, igen! Undorító! Daláló! Boldoggá tesz a kedves ügyfél! A főnökeim sajna nem találnak elég iszonytatónak, ezért osztottak be ide közönséges irodaszörnynek, mondván, hogy a szabadtéri riogatásra alkalmatlan vagyok. Legfőjebb a hivatali rémisztésre. Irodában pazarlom az időmet ezzel a pazarküllemmel, de a kedves ügyfél szavai lelket öntöttek belém.
Miben állatok a rendelkezésére? Hát ugye engem küldte. Rémek! Rémek! Ide! Ül! Okos! Ügynökeink mindenütt ott vannak. Nem hinném, hogy Csatang az én legrégebbi és legjobb barátom. Csatang? Barát? Különös. Egyébként kiről állíthatnánk biztonsággal ebben a mai világban, hogy nem ügynök? No ugye, lássunk munkához, essünk túl az adatfelvételen. Mire jó az? Rend a lelke mindennek, nekem iktatnom kell a jelentkezőket. Na. Neve? Félőlény. Félőlény. Állandó bejelentett lakhelye? Kiserdő. Rémszáma? Micsoda? Jaj, de Csaci vagyok? Hát az még nincs. Rémszámot csak akkor kap, ha már iktattam. Na, tehát a kedves ügyfél szeretne felcsapni. Igazság szerint én nem szeretem. Nem! De Csatang barátom azt mondta, hogy kutyaharapás szőrivel. Eredeti gondolat. Milyen szörnyű típus volna a legmegfelelőbb? Se szedi, se száma a lehetőségeknek, csak úgy bevezető gyanánt. A szörnyek nagy családja ugye két fő csoportra osztható, úgy mint belső és külső rémek. Én nem is tudom, hogy melyikhez füllik kevésbé a fogra. Nem megyünk semmire! Ha a kedves ügyfél folytonosan félbeszakít, ha javasolhatnék egy áthidaló megoldást. Kezdetben talán célszerű lenne általános szörnynek jelentkezni, és csak későbbre hagyni a specializálódást. Igen, ez nagyon jól hangzik. Jaj, nekem szörnyen izgul. Szörnyen! Nagyon jó! Nyugalom. Minden igazi rém reszketve kezdte. Utolsókból lesznek az elsők, félőlényekből a legvelőtrázóbbak. Köszönöm a biztatást. Nagyon szívesen. És most mielőtt a kedves ügyfél nekivágna a próbáknak... Próbák? Miféle próbák? Vissza! Ül! Okos! Próbák, fogcsikorgatók! Most tisztázzuk inkább mielőtt. Nem iszik! Én iszom! És most irodánk szokásához hívem. Meg kell mutatnom a jelentkezőnek a reelváró nagyszerű jövőt. Mert itt szédítő magasságokban nyílik meg előtte az út, mert itt minősített, elsőrangú, mintaérték nélküli rémek személyi adatait, kartotékait és porhüvelyeit őrzöm. És ne feledje, hogy én voltam, aki a hibátlan szakrémeket pályáikon elindítottam, és iktattam. Oktattam. Nem, iktattam! Mit edeli szörnyeket, hát nem kap tőlük szárnyakat? Ez itt az, amit a villámbil adott a mús. Hoppá, szépen, lili, már, lele, sárga, avaz, lila. Mindegyiket őriktattam, ez volt a legszebb rémtette már. Ez volt a rémtette. Ez volt a rémtette. Lásd csak színes jövendőbe, szebben vagy ki jövendőre. Hidd főleg a szamár létrát, napról napra, hívnám, megváltozol. Kívül, belül, arcodra vigyorszerű, s mire fülhát jó magasra, rá sem ismer önmagadra. Ez volt a rémtette. Ez volt a rémtette.
Ez volt a rém. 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 Tehát a kedves ügyfél készen áll. Készen. Mire? Ide! Ül! Okos. A próbákra, a fogcsikorgatókra. A kedves ügyfél jelenleg próbaidő szörnykezdeménynek, csírának, netán rügynek tekinthető. Véglegesíteni és rémszámmal ellátni majd csak akkor tudom, ha kiállta mind a 3 fogcsikorgatót. És ha nem? Hazamegy. És vállalván annak valamennyi következményét, mindörökké félőlény marad. Már ha megmarad. Mert megesett, hogy fasírtot csinálnak belőle, netán fasírtá féli magát. Az eredmény egy és ugyanaz, fasírt. Azt már nem! Mondja, föl! A fejjel! Engedje meg, hogy irodánk jelszavával bátorítsam. Szörnyen nehéz szörnyé válni, de megéri. Hogy megérte, meglátja, ha megéri. Ne tapsikoljon, álljunk föl. Ott állj meg középen. Állj! Az első feladat következik. Megrémítendő a fő, az első, az élenjáró, az abszolút, a csúcs szörny, a nagy Na szedj össze magát! A nagy tökély, más szóval, a nagy tökély. Rajta! Rajta! Kérem szépen! Vélek, tessék azonnal kiengedni innen. Én nem akarok próbázni. Én nem akarok szörny lenni. Én haza akarok menni. És egyáltalán ki az a nagy tökény? Én vagyok. Nem lát? Nem látsz? Majd mindjárt. És akkor megnézheted magad. Már látsz? Mennyivel jobb volt, ami nem láttam. Tessék, csak tessék! Hogy érted, hogy tessék? Rémíts meg, tessék! Azért vagy itt, meg én is. Hogy rémítsek én meg egy ilyet, egy elsőt, egy élenjárót, egy abszolút csúcs szörnyet, egy ekkora nagy tökélyt. Az a te dolgod. Hogy én mennyire félek. Mennyire? Amennyire csak egy félőlény képes az ilyesmire. Nálam jobban még soha senki. Ez maga a tökéletes félelem. Tökéletes? Te nem tudod, mit beszélsz. De... Hogy nálad jobban soha senki? Ezt volt merszed mondani nekem? Hát ide figyelj, te tökéletlen. Utoljára mondom, a nagy tökély én vagyok. És itt félni is én félek. A legtökéletesebben. Megni engem a dal. Szerencsétlen semmi vakar. Nincs ki engem felül. Arcom iszonyatba fúj. Sírtok, sikoltok, kiáltok, üvöltök, rikoltok. Tudom, mennyire Hallgatok, végül
Kérlek végre, segítsen végre, segítsen maga valaki. Rengeteget viszonyítom mennyire, ha hallom. Kérlek végre, segítsen végre, segítsen maga valaki. Szörnyen nehéz szörnyé válni, de megéri. Hogy megérte, meglátja, ha megéri. Bravo! Gratulálok a kedves ügyfélnek. Az első próbát példásan megállt a halálra, de legalábbis tetsz halálra rémítette a nagy tökét, páratlan és korszakos szörnyet. Én semmi olyat nem tettem, amit Micsoda agyafúr győzelem! A nagy töké be akarta bizonyítani, hogy ő retteg a legtökéletesebben. S lám, rongyá félte magát, szitává, vagyis semmivé. Szegényke! Próbaidős szörny, az ne sajnálkozzék! Okos! Legyőzte és kész! Én ki akarok menni innen? Térj! Vissza! Ül! Okos! Íme a második próbatétel. A feladat nehezebb az előbbinél, de megéri, ha megéri. A következő szörny a belső kongó. A lecke egyszerű, tessék elbánni a belső kongóval. Belső Kongó. Ez Kong vagy Bong? Azt jobban megtudod, tessék elbánni vele. Rajta! Rajta! Kérem. Hogyan lehet engem így egyedül hagyni? Félek. Mama! Mama! Ki az? Akit vártál, a belső kongó. Én nem vártam senkit, úgyhogy én most már... Nem, sehova. Várj csak el velem. Hogyan? Hiszen nem is lát. Egy látható rémmel könnyű kikezdeni, mint az ilyen nagy tökékélékkel. A láthatatlan szörnyeket, a idén, bánj el velem! Hogyan csináljam? Az már nem az én dolgom, de tudnod kell, a belső kongó mindig ott lát munkához, ahol jól érvényesült a kongása, vagyis ahol űr van. Tehát így ül. Figyelj, ez csak a kezdet. Mi jöhet még? Mi? A külső kongás az áldozatot benn is üressé teszi. Elpárolog minden, ami benne volt. Tökéletesen kiürül, és ekkor a külső kongó bennújik. Itt belső kongóvá válik. És oda mert szól tovább, amit csak áldozata bírja. Félek, de el nem némulok. Akkor inkább énekelve kongassanak el engem. Egy boszorka van. Mit csinálsz? 3 fia van. Hogy? Iskolába jár, az egy másik bocskort van. Nem némulsz el? A harmadik itt a furjáját, fújjon, amit szabadott beszél hangon. Félek, de el nem némulok. A mamámtól tanultam, és egy boszorka van. 3 fia van. Iskolába jár, az egy másik bocskort varni megy. A harmadik itt a padon furjáját, fújja nagyon. Danadanadan.
De szép hangja van. Szörnyen nehéz szörnyé válni, de megéri. S hogy megérte, meglátja, ha megéri. Gratulálok a kedves ügyfélnek. Mihez? Ellátta a belső Kongó baját. Én egy ujjal sem nyúltam hozzá. Eltűnt. Egyszerűen eltűnt. Stopi! Eltűnt? Elfutott! Elmenekült! Mert aki énekel neki, ráadásul olyat, amit a mamájától tanul, az nem ürül ki. Abban nem bújhat bele a belső Kongó. Ha nem bújt bele, akkor kész, el van látva a baja, annyi neki. Elfutott a boszorka elől. Ez lehetetlen. A szörnyvilágban minden lehetséges. Egyébként a belső Kongóról el kell mondanom, bár első osztályú szakrém, valójában azonban csak egy felfújt önkongató. Egy próbaidőször, az ne sajnálkozzék! Ahogy a mi köreinkben mondani szokás, mindenki a maga rémségének a kovácsa. Na, és most a példásan kiállt második próba után a harmadik, és egyben a legutolsó következik. Én nem akarok többet próbálni. Tudom, vissza. Okos. Vitára nincs mód. A következő próbatétel, az utolsó, el kell fújnod a lidércfényt. Nem fogok semmit. El kell fújnod a lidércfényt. Na, gyere, már csak egy lépés a cél. Hát el kell fújnod a lidércfényt. Na. Már megint. Félek. Én akárhogy is. De én kimegyek innen. Mama, várj! Megyek! Nem! Nem! Csacsi fiú! Ó, beszél! Ugye? Büszke is vagyok a fényemre. Nincsen párja kereke szörnyű világon. Na, lássuk munkához. Akkor most elemésztelek. Na, egészségemre. Pedig egészen megnyugtatónak látsz. Igazán? Hát akkor csak jössz, és el akarod fújni szépséges, delejes fényemet. Na, megint egészségemre. Megfáztál? Meg, hogy a griff csípje meg. Mézes teát kellene innom. Igazán? Köszönöm a tanácsot. Na, hát szóval jössz, és én rávezetlek a mocsárra, az ingoványra, ahol szépen elsüllyedsz és megfulladsz. Egészségemre. Ez a fény olyan gyönyörűséges. Igazán? Csak egyféleképpen kerülheted el a csúfos véget. Amikor én nem is sejtem, hirtelen ráugrasz és elfújsz. Jó, mi? Egészségemre. Jövök már, jövök. Hát meg se próbálsz elfújni. Gyere! Teljesen megbaborász. Gyere! Jöjj, aranyos, jöjj hozzám! Ne habozz kis kín, és vár minden bájos, hambas lény, s ott marasztal a mocsár. Mindig remélem, hogy egyszer elkerül a szörnyű nátha, de nem. Jövök, várj! Jövök, várj!
is ám vonz, mert lakályos és kedves. Mindig remélem, hogy hát, egyszer elkerül a szörnyű nád, de nem. Hopp! Jövök már! Jövök, csak várj! Odalent nem bánt senki, nem riogatnak rémet. Odalent nagy mély csönd van, csak a holtak nem félnek. Mindig remélem, hogy ha egyszer elkerül a szörnyű nád, de nem! Jövök már! Jövök! Hova tűntél? Merre? Szörnyen nehéz szörnyé válni, de megéri. S hogy megérte, meglátja, ha megéri. Bravo! Bravissimo! Gratulálok a kedves ügyfélnek, kitől profi szörnyek félnek. Bravo! Bravissimo! Hová tűnt el idélt? Elbántál vele, elfújtad. Nem én fújtam el, ő volt, ő tüsszentette el a saját lányt. Dehogy is! Azt mi jobban tudjuk, te voltál. De ha mondom, Hát győzedelmeskedtél. Kedves kolléga, hát már szólíthatlak így. Hát keblemre szörnytár. szörtás el! Egyébként nekem itt van egy gyanús. Én azt hiszem, hogy nem is álltam meg a próbát. Hát a szerénykedés felesleges. Megrémítetted a nagy tökét, elláttad a belső kongó baját, elfújtad a lidércét. Kell ennél több? Életed nagy fordulópontjához érkeztél. A szörnyek nagy családjának tagjai közé léphetsz. Csupán egy kis formaság. Íme a belépési nyilatkozat. Micsoda? Belépési nyilatkozat. Rajta az esküszövege. Rajta, mondd utánam. Alulírott. Kijelentem, hogy a szörnyi világ szabályait elfogadom, és tetteimmel igyekszem Kiérdemelni? nálamnál szörnyebb társaim bizalmát. Bizalmát. Pompás, itt írd alá. Gyere, bocs, alul. Tessék, itt alul. Milyen szép káva? Ja, griff. Nagy-nagy madár. Na, gyere, írd alá, tunkolj. Mi van, nem tudsz írni? De nagyon is jól tudom. Csak azt hiszem, méltatlan vagyok rá. A nagy töké puszta kevésségből félte magát semmivé, tehát nem én győztem le. A belső kongó megfutott egy dalocskától, tehetek én róla? Hát, ezek voltak a rettenetes próbák. Én nem is tudom, hogy mit kellett volna tennem, hogy ne álljon meg a próbák. Ne akadékoskodj! Légy boldog, hogy közibénk léphetsz! Mit vacakolsz? Írd már alá! Nem írom. Maradjál inkább félőlény! Inkább félőlény, fennéjázó felfújt hólyag. Különben, amikor a lidérc is rájött, hogy nem tudom elfújni a fényét, elfújta ő maga direkt a tüsszentésével. Hát, a próbákat nem is kell megállni. Hát, aki ide belép, abból szörny lesz, 6. ha szakad. Ez a mi dolgunk, szörnytárs! Nekünk mindenkiből rémet kell faragnunk. Ez a mi nagy, szent feladatunk! Már pedig belőlem nem farad semmit. Jung, ha engedelmeskedsz! Vigyázz, mert berekedsz. Mi? Te nem félsz tőle? Úgy látszik, de azért jobb lesz ellenőrizni. Légy szíves, ordíts még egyet. Ó!
vagyok a rettenetes irodaszörny! Azt hiszem, most már az is maradsz. Kérlek, nagyon szépen kérlek, tessék tőlem félni. Most már ha akarnám sem menni. Tessék legalább megijedni. Elegem van a próbákból. Na, Isten áldja! Ne menj! Maradj meg! Nem hallod? Gyere! Éppen most készül egy nagyszerű szörnyavatási szertartás. Meg kell nézned! Te is eljuthatsz idáig! Minden közszörny a tarsolyába hordja a marsalbotját. Gyere! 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 Ott jön! Gyere! Zengjük néki a rémes háladalát. Új szörny került körünkbe, nosszak kapjuk körünkre. Dúzom, vágom, pörkölöm, én itt csak a szörnyölöm. Dicsérni őt leigázta az utolsó kis erdőt. Hínegőztünk, meneküljön, aki lát, most már végleg a szörnyeké a világ. Új szörny került körünkbe, nosszal kapjuk ölünkbe. Barátom. Ki a te barátod? Hát sokan vannak. Ők itt mind! De te a legrégebb és a legjobb. Áruló! Hogy beszélhetsz így? Hiszen már te is közénk tartozol, nem igaz? Nem igaz, nem tartozom közé. És a próbák? Talán nem álltad meg a próbákat? Irodaszörny! Jelentem, te megállta! Csak nem hajlandó aláírni. Én mindent elkövettem, amit a szabályzat előír. Visszaminősítelek hernyótalpas savószemű köcsök fejét! Drága nagyvezérem, én mindent elkövettem, ő is megmondhatja. Szólj már egy szót! Még jó, én mentegessem az egyik szörnyet a másik előtt. Ez azért mégiscsak túlzás. Na, Isten áldjon benneteket, egyétek egymást békével. Hol a bőröndünk? Na. Csak ne olyan fölényes. De most hova mész? Természetesen haza a kiserdőmbe, ami neked is haza volt valamikor. Ki tudja mikor. Nekem még most is az. Úgy általában. Mivel hazám az egész világ. A szörnyvilág! És a kiserdő is, mivel most már az is a szörnyvilág része. Te viszont fölöslegesen sietsz. Hogy? Tudod, hogy miért részesültem a megtisztelő előléptetésben? Tudod, hogy miért avattak ezért szörnyek? Mert meghódítottam a kiserdőt. Szörnyű. Pontosan. És a könyvtáram? Megsemmisítettem. A könyvtáram.
A kis erdő. Látom, kapizsgálod már. Számodra csak egy lehetőség maradt. Aláírni a belépési nyilatkozatot. Okos. Bocs, főnök, bocs. Több próbára már nem is lesz szükség. Régi barátságunkra való tekintettel elengedem. Még hogy elengedem. Még hogy nem lesz szükség. Hiszen a fogcsikorgató és rettenetes próbák egytől egyik csaláson alapultak. Azt hiszed, nem látok át a szitán? Beleplezett? Csönd! Kus! Lelépni! Tudom már, miért van tele veletek a világ. Mert szörnyé válni éppenséggel könnyű. Szörnyen könnyű. Nem lenni szörnynek, az a nehéz. Nagyon nehéz. Hiába vagy okos. Akkor is csak egy félőlény vagy. Te már nem ismersz engem, én viszont most kiismertelek téged. Ha marad benned valami abból a csatangból, akivel valaha együtt teáztam, akkor tudod, hogy mit gondolok rólad. Ha nem, akkor úgyis mindegy. Istenem, milyen szép is volt a kis erdőnk, amíg meg nem hódítottam. És milyen jó barátaim éltek ott, amíg le nem tiportam őket. Bitang vagyok. Bitang. Azt hiszed, hogy jó kedvemből álltam be szörnynek. Nem tehettem mást, nem volt kiút. Szegény csatang. Aztán arra gondoltam, ha már mindenképpen közéjük kell állnom, legjobb lesz, ha én leszek a vezérük. Hiszen én más vagyok, mint ők. A szívem mély még most is közületek való, igazi kiserdőbeli. Arra gondoltam, hogy belülről kell megváltoztatnom a szörnyvilágot. Csak így lehet. És megváltoztattad? Egyedül kevés vagyok hozzá. De hogyha te is belépsz, akkor már ketten leszünk. Két jó barát, akiket ősi szövetség fűz össze. Meglátod? Mi ketten megváltoztatjuk a szörnyvilágot. Belülről. Csak így lehet. Írd alá. Szóval, trükk volt ez is. A sírás, a panaszkodás, az összeomlás. Nem írom alá! Te ostoba! Azt hiszed, hogy szükségünk van az aláírásodra? Akkor hamisítjuk a papír aljára, amikor csak akarjuk. Akkor minek nektek az én aláírásom? Hogy ne csupán kívülről legyek az alattvalótok, hanem belülről. Ne csupán tessék, lássék, hanem szőröstől, bőröstől. Hát nem leszek, te szaloncső! Meg akartam rövidíteni a kínjaidat, de ha nem, hát nem. Menj csak meg, térj vissza a kiserdőkhöz, ami már nincs. A könyvtáradhoz, ami már nincs. Légy hű magadhoz, aki már nem is létezel. Tűnj el! Mielőtt meggondolom magam. Tűnjetek el! Istenem, milyen szép is volt a kis erdőnk, amíg meg nem hódítottam. És milyen jó barátaim éltek ott, amíg le nem tiportam őket. Bitang vagyok. Bitang. Ünnepet mások minden, valaha tenger szörnyet. Unom, hogy mindig mások álmaira törjek. És ha kész a mű, kihez legyek hű? Mikor süt a nap, nem süt soha nap.
idebent más lett minden, unom a tenger rémet. Tudom, mindenki állnak, ahol csak rémek élnek. Idebent más lett minden, unom a tenger szörnyet. Unom, hogy mindig mások álmaira törjek. És ha kész a mű, kihez legyek hű? Mikor süt a nap, nem süt soha nap. És ha kész a mű, kihez legyek hű? Mikor süt a nap, majd Nagyon is hasonlítasz, de bennünket meg nem tévesztesz. Tudjuk, amit tudunk. Micsodán? Hogy jelentkeztél szörnynek. Na és most már az is vagy. Nézzetek meg, úgy nézek ki. Na, nem hagyjuk magunkat átverni. Minket ugyan nem csapsz be. Ha parancsolt, gratulálunk, de be nem dőlünk. Látjuk, amit látunk. Micsodán? Hogy nem látunk semmit.
Vagyis nagyon jól sikerült a felvételi. Most már olyan magas rendű szörny lettél, hogy nem is látszik rajtad. De ha mondom, hogy nem lettem rém. Nem hiszük! Ti viszont időközben félőlények lettetek. Mindannyian! A kedvencem. Istenem, gyönyörűséges történetek voltak benn. Egyik másikon néha úgy meghatottam, hogy kicsordult a könnyem. Elég volt! Jaj! Elég volt! Halkabban! Nem szabad kiabálni! Nekünk nem! Elég volt! Mit csinálsz? Megőrült! Ezért mi mit kapunk? Héthe! Sárga szemű, négy farkú! Milyen alapon randalírozol a fámon, he? Nem hallod? Azonnal takarodj! A füleden is, azon a rusnyalapát füleden! Nesze! Hát te tényleg egészen megváltoztál. Például egyáltalán nem reszkedsz. Úgy látom, már ti sem annyira. Héte ordinári berregő! Ne ricsajozzál, mert nem hallod, amit mondok! Ha még egyszer ide dugod azt az ocsmány ormányodat, hát esküszöm, hogy megtépem, és rongyosan viheted haza, ahhoz a jó édes szörny anyukádhoz! Ne is süket, hogy nem fülét, na várj csak! Azt hiszem, gyerekkoromban még ide rejtettem ezt. Porvany, adj egy követ! Kösz, majd én ellátom a bajt! Nesze! Hol vannak a többiek? A triplatokájú ahordályok. Legjobb volna egy füst alatt elintézni mindent. Elbújtak vagy mi? De félőlény! Tessék. Lehetséges, hogy te már nem is vagy félőlény? Lehet. Csak akkor tudnám, hogy mi vagyok. Szörny nem, az egyszer biztos. De akkor mi vagyok? Ki vagyok? Ha csak Mulassú! Nem túlzás ez? Ja, de persze. De valamit mégiscsak kéne csinálnunk. Teázunk! Úgy, mint régen. Úgy, mint régen? Úgy, mint régen. várjatok, én még emlékszem rá. Hogy is volt? Következik. Szörny látta teríteni. De én emlékszem rá, az összes történetre, amiben volt, és nem csak erre,
Az egész könyvtár összes történetére. Mindre? Az lehetetlen. Pedig így van. A szörnyek rettentő. Világos. Csak amit csatam tett, azt nem tudom, hogy lehet valaki saját volt kísérletet is megértem. Igen? Hogy? Mostanában elég sokat töprengtem a szörnyeken, és külön gondolataim támadtak. Mert az ugyan igaz, hogy ők tettek lőni. De lehet, hogy nekik köszönhet. Na, csodát? Te mondd! A félőlény előtt mi? Hát épp ezen töröljem. Nem is voltam. Lehet, hogy szörnyekre van szükségünk, hogy valakivé legyünk. Valamit! Történetek bármelyik ezernyi! Egyszer volt, hol volt az óperás tenger? Nem! Most nem történetet mondok, amit már hallottatok. Nem olyat, amit a sztárban olvastam, hanem újat. Azt mondom el nektek, miként akarták a szörnyek szörnyé tenni a félőlényt, és hogyan buktak bele. Ezt mondom el nektek. És hogyan lett a félőlényből egyszer s mindenkorra élőlény. Hiszi a bolond, hogy vesztettem, hiszen élő lény és én tettem. Eltűnt a félő lény, nincs többé, és ez tény, hiszen akit itt láttok, immár élő lény. Amit kapott, csupán csak haladék. Háza és hazája maradék. Mesékben gazdag, minden házban szegény, ki visszatér hozzánk, az már nem félőlény. Beszéljetek csak és reméljetek, elfogynak végül a történetek. Soha ki nem vagyunk, életünk száz regény. Míg érzi a szuszal a néhai félőlény. Lények kijönnek, mennek, élők, félők, kicsik, nagyok, ám én mindig leszek. Csatang voltam, bitang vagyok, én maradok. Nem hajolok, szívós leszek kemény. Most már míg lélegzem, mindig élő lény. Én már Mennek, élők, félők, kicsik, nagyok, szívós ám leszek én mindig leszek. kemény. Csatang voltam, bitang vagyok, lélegzem, én maradok, én maradok.
a sötét rémőkény, de akit itt láttok, immár élő lény. Nem mondjuk, hogy győztünk, de az se, hogy nincs remény, hiszen akit láttok, Végleg élő lény, végleg élő lény, végleg élő lény, végleg élő lény. A kis erdőt védem, a hajtársak szíveit együtt dobod majd velem, s ha elindulok, az már félig győzelem. Ó, mesét és szép történetek, segítsetek! Nélkületek az élet mit sem ér, ha ti adtok majd erőt, tán győzhetek. Hogy a három kis malac győzzön, harmut kis kacsa hattyú legyen, meg a csipken, kik a hármas se legyen végtelen. Hisz az ólom katona is bátran harcol, mert erre tanít a mese. Igen, tudni kell, hogy a jó győz majd, és a sárkánynak lehull a feje. Kicsi hófehér, de ne félj, minden jó lesz, gyönyörű mesés. Tündér ország királya lesz majd, János Vitéz. Bármi böttöm volt a hüvelyk macsilát, esze óriássá teheti, mert a mesék mindig a bátrat segíti. Segítsetek!